Az ember adja a kamomillát, cínát, olyan gyerek esetnél, aki fejlődésbeli visszamaradottsággal küzd, tanulási nehézségekkel, nagyon-nagyon nyugtalan, tuberkulinumra emlékeztet. Az ember adja a tuberkulinumot, ad sokféle szert, mit tegyen? Nagyon-nagyon nyugtalan, egyfolytában eszik, egyfolytában éhes, édességeket akar enni, hidegételt akar enni. Mi lehet a szer, amit adjunk? Ez a szer egy nagyon érdekes nozóda, amelyet 1972-ben Proving-Gold Julian és még néhány belga homeopata a ribonukleunsav, az RNS. Egy nagyon érdekes szer a praxisomban, nagyon gyakran használom köztes szerként. Először Szárkár doktortól tanultam róla, ő leukémiás esetben használta, nagy fázóssággal, de én gyakrabban használom fejlődésben visszamaradt gyerekeknél, akik nagyon nyugtalanok, éhesek éjszaka, amikor a tuberkulinum kudarcot val. Sok ilyen élményt, tapasztalatot akarok megosztani veletek, csatlakozzatok az új kurzusunkhoz, a nozódákról, szárkódákról, bélnozódákról, gombaszerekről, imponderábiliákról. Írjatok!